Üdvözlünk mindenkit! Itt vagyunk ezen az egzotikus szlovén benzinkúton. Nézzük is meg, hogy hova vezet az utunk. Itt vagyunk első hosszabb megállóján, ahol is a híres Celje nevű településen vagyunk, méghozzá azért, hogy ehessünk a Picikató étteremben. Induljunk hát tovább! Üdvözlünk mindenkit tehát, itt vagyunk az esős Postojnában, Szlovéniában. Nos, eredeti terveink szerint ilyenkor már túl lennénk már a tervezett rendkívül exkluzív, világra szóló turisztikai látványosságot megtekintő programunkon. Azonban olyan erős volt a forgalom, hogy lekéstük. Szerencsére sikerült áttennünk a jegyet holnapra, úgyhogy most megnézhetitek egy kis időugrással, hogy mi fog történni holnap. Mint láthatjátok, az történik holnap, hogy egy meglehetősen sötétnek tűnő helyen vagyunk, ami Európa legnagyobb barlangja. Az ugás a vonat, amely idehozott minket. Ott épp a barlang jövővilágáról láthatunk videót, egy kis gyík mászik, ami akár 70%-ig is elérhet. Kijöttünk a fantasztikus Postojna barlangból, és közben azon elmélkedtem, hogy ugyan ki ne posztolna képeket egy ilyen csodálatos barlangról. Újabb érdekes helyre ruccantunk át a barlangból. Hoppá! A Predjama kastély. Ott van a kastély. Azért nevezetes, mert egy sziklába lett beépítve. Nézzük hát meg közelebbről. Itt vagyunk a híres Predjama várban. A neve annyit jelent, hogy barlang előtti. Most pedig a vár legfontosabb helységét tekintjük meg, illetve onnan a panoráma kilátást. Most pedig tekintsük meg a kilátást a gyilokjukból. A vár tetején vagyunk éppen. És itt a lyuk. Ott vannak a gyanútlan áldozatok. A kastélyon belül extrém mélységű lépcsőn küzdöttük fel munkat ehhez a szikla oromhoz. Nem volt könnyű, de innen a legnagyobb a kilátás. Még patakcsobogás is van. Meg kecskék is. Egyre barlangosabb a barlangi vár ezen a helyen. Ha eltekintünk itt a sziklafal mellett, tekintsünk el, újra megtekinthetjük a kilátást, és a távolban már akár a kocsit is megpillanthatjuk. Bizony ennyit kell túráznunk a parkolóból. Ennyi volt tehát a Predjama kastély.
Most pedig indulunk is tovább igazi célpontunk felé, hiszen itt csak pihenés céljából láttuk meg átmenetileg. Nézzük, hova megyünk. Utunk harmadik napján egy különleges kis olasz városkába jutottunk, amely a Garda-tó partján meredek szirtekkel ölelve fekszik. Növényekkel gazdagon benőtt épületek találhatóak ezen a hangulatos kis téren. Mi azonban menjünk tovább ezeken a néptelen utcákon bolyongva. Ma már természetesen a turizmus a vezető ágazat itt, ugyanakkor nevét a citromtermesztésről kapta. Ez a bájos kis település. Ugyanis itt található a citrom legészakibb termőterülete. Ha valaki esetleg elfelejtené, hogy milyen kapcsolata van a településnek a citromhoz, az körülbelül 5 méterenként emlékeztetve lesz a számtalan citrom tematikájú bolt révén. Meg kell hagyni, hogy a citromfagyi különösen finom itt. Kijelenthetjük, hogy sehol nem ettem még ilyen finomat. Egy különleges eldugott kis templomhoz érkeztünk itt, Limone szívében. Tekintsünk hát vissza Limone városára. Itt van Limone. Szűk kis utcácskákon caplattunk fel ide, virágokkal ölelt házak mellett. Nézzük meg közelről. Ott van Limone. És ott a kikötő. Illetve itt is van egy hajó. Szemben pedig nagy hegyek találhatóak fellegekbe burkolózva. Strandolás történik. Lépek meg a tükrözőkön kék vizet a hegyláncok között. És szemben pedig magasban felvonódás is történik. Ez bizony még akár közelből is megtekinthetjük később. Itt vagyunk Sirmione belvárosában, és meglehetősen nagy Castello található itt. Úgyhogy nézzük meg. Mondjuk közelebbről. Itt vagyunk a Sirmionei Castellóban, ahol ahhoz, hogy feljussunk oda a várra, bizony ezt a sok lépcsőt kéne megmásznunk valahogy. Hogy ezt hogy fog nekünk sikerülni, azt még nem tudjuk. Bent vagyunk a Castellóban, itt Sirmionében továbbra is, és valamiért nem lehet erre tovább menni, pedig ez a lépcső kifejezetten biztonságosnak tűnik. És mégis el van zárva a turisták elől. Ez meg a kilátás. Ott a galamb. Nézzük meg a kilátást az erődített kikötőbe. Ez a kikötő. Itt állomásoztak az ellenségektől megóvni kívánt hajók. Közeledünk a vártoronyhoz, ugyanis sikerült a gigantikusan magas lépcsőt omott megmásznunk az imént. Úgyhogy most mielőtt tovább haladunk, tekintsünk is ki a város bejáratához oda. Ott sereglenek a turisták. Engem ez itt Sirmione. Mi pedig megyünk is tovább körbe a várfalon. Ez itt a belváros megint csak hömpölygő turistahadakkal, indokolatlan helyen manőverező autókkal, és természetesen itt van a várárok. Emberek az erkélyen.
Ezen a kis szűk lépcsőn emelkedtünk fel ide a diadalmas magasságba. Ezen a földnyelven kellett végig küzdenünk magunkat ahhoz, hogy ide a Castellóhoz jussunk. Az imént még ezeket a falakat másztuk meg, caplattunk, kaptattunk, ezt a kikötőt néztük. Most pedig itt vagyunk a magasban. Itt tovább kerüljük itt a tornyot. És igen, itt van újra az óváros, azon a lépcsőn másztunk fel az előbb. Ott a földnyelv. És hamarosan visszatérünk a turisták közé, oda az utcákra. Jelentem, sikeresen túléltük a Castellót, most pedig felhívnám a figyelmet egy előzetes olasz jellegzetességre. Azt hinnénk, hogy ez itt egy sétáló utca, ugyanakkor itt bizony gépjárművek is közlekedhetnek. Nézzük meg, hogy milyen helyen közlekedhetnek gépjárművek. Hát itt. Nem messze a vártól már meghitt, kellemes séta zajlik. A habok melletti panoráma sétányon. Hangulatos étterem, hangulatos növényekkel benőtt hangulatos házak, hangulatos turisták itt, további hangulatos házak és utcáskák. Bizony, ez a hamisítatlan olasz életérzés. Madarak. A naplementében. Könyörkedjünk hát a lemenő nap fényében. Igen, csak szép a látvány. Mint láthatjuk, nagy mennyiségű turista fotózkodik éppen. Mindenkit megnyugtatok. Mi is ezt tettük. Micsoda idilli látvány. Ahogy az ifjúhattyúk úszkálnak. És a nap meglemegy. Újabb napvírat ránk, mint az öltözékemből sejthető, esősebb, mint eddig volt. Nézzük is meg a tájat, és azt, hogy most mihez kezdünk ezzel az esős idővel. Ebben a tájban próbálunk rájönni, hogy hogy kell fizetni a parkolásért. Sorompó mögött pedig felhőbe burkolózó hegyek találhatóak, amott pedig a Garda-tó. Gyakorlatilag csak német turistákból áll a forgalom, mint ez látható. Csöleszik utunkat. Végig rozmaring bokrok szegélyezik. Ez igen. Hamarosan kibukkan úti célunk. Haladjunk hát abba az irányba. Bejutottunk a híres Parco Grotta Cascata Varone területére. Nézzük is meg, hogy mi van abba az irányba. Mit jelenthet ez a felirat? Finom illatú virágok keresztezik utunkat. Pontosabban szegélyezik. Bizony szép virágok ezek. Ez itt egy botanikus kert. Itt egy hatalmas vízesés. Mondhatni Cascata. De vajon ott a magasban miért járnak el emberek? Lehet, hogy más is lesz még erre felé?
hatalmas ösvényeken felkapaszkodásunkat követően még mindig nem érkeztünk meg a Cascatához, mert ezen az alagúton is még át kell verekednünk magunkat előtte. Bizony nem spóroltak az olaszok semmin, amikor arról volt szó, hogy hozzáférhetővé tegyék ezt a vízesést minden ember számára. 15 méteres alagút vár ránk, amit 1870-ben ástak ki. És erre mind magamtól jöttem rá. Az imént még amott jártunk a mélységben, most azonban felkapaszkodtunk vala ide, a magasságba. Nézzük is meg, hogy hova vezet tovább utunk. Hát az eső az esik rendesen. Kibukkantunk a vízesésnél, folyamatosan ömlik a víz a pofámba. Ilyen lehet ezt a végzett hegye. Ott kavarog a víz. És arra folyik tovább. Szerencsésen túléltük ezt a hatalmas csobogást. Ki kell jelentenünk, hogy ez volt az eddigi legextrémebb csobogás, amit valaha láttunk. Hogy értékeled a látványt? A látvány egyszerűen fantasztikus. Egyetértek. Micsoda fantasztikus látvány nyílik itt a panoráma teraszról a botanikus kertre, mely a vízesés területén helyezkedik el. A barlangból visszafele haladva nem került el figyelmünket, hogy a szemben lévő hegyen megül a felleg. Ott ül a felleg a hegy tetején. Úgyhogy most menjünk. Enni. A meglehetősen jó kilátással bíró éttermünkhöz megérkezvén örömmel konstatáltuk nem csak azt, hogy ott a tó, a Garda tó, hanem azt is, hogy kitisztult az idő. Bizony. Az idő kitisztultával megpillantottuk a kék eget, és végre nem ázunk. A délutánra varázslatosan megjavult időt kihasználva, a Garda tó keleti partján fekvő Malcesinéből induló felvonók felé vettük az irányt, és így felvonottunk a lélegzetelállító Montebaldo tetejére, ahonnan lélegzetelállító kilátás nyílik, mint látható, a Garda tóra, és ott szemben van Vezio, a kis falu, amiben megszálltunk. 600 méterrel magasodik a Garda tó imént látható tükre fölé, és igencsak keskeny és kanyargós úton közelíthető csak meg. Itt vagyunk Riva utcáin. Garda északi részén, nem tévesztendő össze Rigával, ami pedig Lettország fővárosa. Ez csupán a Garda tó egyik jelentősebb települése. Nézzük meg közelebbről. Nagy szerencsém van, hogy ezt a felvételt nem 2 órával korábban készítem, akkor ugyanis még szakadt az eső itt Rivában. Bőrigáztam volna. Most azonban már jó idő van, mint ahogy az a felvételen is látható. A környező hegységekben továbbra is zavartalanul vonulnak a felhők. A szemfüles nézőink észrevették, hogy tegnap a környéken már jártunk, ugyanis ezeknek a hegyeknek a tövében található az a híres vízesés, amit tegnap megnéztünk.
Meglehetősen hangulatosnak mondhatóak ezek az utcák, szinte pálmafával szegélyezettek. Az utca fölött pedig ott magasodnak a jól ismert óriáshegyek. Mert tájat szemlélve Rivában azon gondolkozom, hogy vajon abba a bástyába fel lehet-e jutni valahogy. Mint az a fénykép helyett videó felvételből sejthető, sikeresen felvonultunk itt. Onnan kiindulva fel lettünk vonódva. Ott van Riva óvárosa, ott a híres Castello, és ez a piazza. Most pedig vessünk még egy pillantást a vitorlásokra a Kéklő tó felszínén. Ott vitorláznak. Tőlünk balra pedig megindul visszafelé a funikuláris. Vagyis a siklóvasút. Fedezzük hát fel a bástyát. Azt kell mondanom, szemlátomást már érkeztünk a Bastillához. Erre. És bizony ott vannak a jól ismert hegyek, a jól ismert felhőkkel csúcsaikon. Bizony a Bastillo kilátása meglehetősen kellemes látványra nyílik. Azt hiszem ezen a ponton helyén való szólnom néhány szót erről a tóról, ugyanis körülbelül a Balatonnak a fele felszíni kiterjedésben, ugyanakkor mégis ezzel a csekély mérettel is már Olaszország legnagyobb tavának számít. Ebből is sejthető, hogy az olaszoknak nem a tavakban áll az erőssége, hanem inkább a tengerpartban. De a csekély méretet bőven ellensúlyozza a táj gyönyörűsége. Külön felhívnám a figyelmét falmászásban, illetve sziklamászásban érdekelt nézőimnek, hogy az ott szemben Arco, ami az európai sziklamászás egyik mekkája. Talán sejthető, hogy miért. Ott pedig éles szemű nézőink megfigyelhetnek egy érdekes jelenetet. Nagy mennyiségű vitorláshajót vontatnak be egy motorcsónakkal. Még egy utolsó szempillantás a bástya tetejéről a kilátásra. De már nagyon jól látszik a belváros kompaktsága. Ez pedig maga a Bastillo. Tehát a bástya. A tóval. Újfent üdvözlök mindenkit. Mint az a háttérben látható, hogy meglehetősen különleges helyszínen vagyunk. Abban a hegyoldali panoráma étteremben étkeztünk az imént. Közvetlenül egy nagyon meredélyes helyen. Szemben megfigyelhető Malcesine települése. Ott a Castello, és ott vonultunk fel a híres Montebaldo-ra, oda. Hát igen, nagyon szép. Érdemes megfigyelni ezeket az árnyalatbeli különbségeket a tóban. Hatalmas víztömeg terül előttünk, ugyanis igaz, hogy felszíne fel akkora, mint a Balaton, de viszont a benne tárolt vízmennyiség a nagyon-nagyon sokszorosa, hiszen a Balaton 3 méteres átlagmélységével szemben itt a tó jelentős részén több mint 300 méteres átlagmélységgel van dolgunk. Környező kis falvacskák. Meglehetősen hideg és esős az idő, úgyhogy vissza is szállok a kocsiba. Ott szemben érdemes megfigyelni, hogy közlekednek itt az emberek, ugyanis csak alagutakban lehetséges ez a part jelentős területén a meredek sziklák miatt. Itt található az étterem kicsit közelebbről, ott ültünk a szélén,
És hát a kilátás az azt hiszem, hogy magáért beszél. Azon az útvonalon kanyarogtunk. A lagútba van vájva. Most pedig irány vissza a szállásra. Strandolós napunkon megfigyeltük ezt a patakot, ami a Gardatavat Riva mellett északi pontján táplálja vizével. Nem tudom, miért olyan vidám ez a fürdőző, hiszen rendkívül fagyos, 17 fokos mindössze a tóvize, a patak valószínűleg még ennél is legebb. A táj azonban továbbra is csodás. Nos, szemfüles nézőink nem csak kedves feleségemet vették észre ezen a videón, hanem ezt a helyszínt is beazonosíthatják, ugyanis kicsit rosszabb időjárási körülmények között, de itt már jártunk tegnap. Igen, a híres Panoráma étterem. Újabb vacsorára tértünk ide vissza, hogy megtekinthessük a helyet kedvezőbb időjárási körülmények között is. Ez itt a Panoráma kilátó terasz legdélebbi csücske. Tekintsük meg a rendkívül mély tó kicsit sekélyebb déli medencéjét, ott csak 150 méter körüli az átlagmélység, nem úgy, mint itt északon, ahol 300 fölött van ez az érték. Hát igen, csak szépek ezek a hegyi falvacskák. Az étteremmel szemben pedig megfigyelhetjük a szép Malcesine városát. Ott van, ahonnan a felvonó bizony felvonja az embereket. Ott látható, hogy felvonódik, és ott van a tetőn Montebaldo. Most határozottan jobban kivehető ez a táj, mint tegnap. Most pedig együnk. Üdvözlünk mindenkit! A mai nap nagy része, konkrétan több mint 6,5 óra utazással telt az Alpok hágóin keresztül. Végül azonban hosszú utazásunkat az jutalmazta, az a tény, hogy ideértünk ehhez az újabb alpesi tóhoz, melynek neve a Vörti tó, azaz Wörthersee. Ott van egy kilátó, aminek lehet, hogy még lesz jelentősége a későbbiekben. Most azonban már meglehetősen késői ez az óra, úgyhogy hamarosan megpihenünk inkább. Nézzük, mit hoz a következő nap. Üdvözlünk mindenkit! A piramidán kógálni. Így van. Még mindig nem értek véget az osztrák kalandjaink. Nézzük csak meg! Ide fogunk felmenni, mert most is 826 méteren magadjunk, de ez még magasabban van. És még csúszda is van a torony körül, amit most nem fogunk kipróbálni. Fel is jöttünk a kilátó tetejére, mindjárt megnézzük alaposan a Wörthersee-t is, de először felhívom figyelmet itt az alpesi hegyláncokra, azon belül is kisebb, például ez a Couchschachersee, amit itt látunk, ott, és ami különösen izgalmas, az az, hogy mi a Triglav is megpillantható a messzeségben. Ott magasodik az a Triglav bizony. 2863 méteres hegycsúcs. Igen. De ott is van valami magas hegy a távolban. A 10. emeleten vagyunk, 912 méter magasan a tengerszint felett, és 64 méterrel a domb felszín felett. Itt van hát a Wörthersee. És még a gépjárművünk is megfigyelhető ott lent. Elég szép színe van ennek a Wörthersee-nek is. És amerre csak a szem ellát, itt van az Alpok. Hosszúkás Wörthersee feltárul szemünk előtt erről a panorámakilátóról, és mint azt láthatjuk, előttünk terül el középen a picike
Kapuciner sziget. Mögötte pedig a szárazföldről hídon keresztül megközelíthető a Kígyó sziget, vagyis a Schlangen-Insel. Ezt mind alapos kutatómunkámnak és idegenvezetői képességeimnek köszönhetően tudom. Végül felértünk a leghővébb részére is a kilátónak. Itt már 70 méterrel vagyunk a felszín fölött. Ott láthatjuk alul a magukat busznak képzelő gépjárművek parkolását. Meglehetősen szokatlan. A szigetek továbbra is Kapuciner, Schlangen, és ott van háttérben még sok minden. Hát ez a helyzet. Illetve a torony még folytatódik, de ezek már nem tartoznak a turisták által látogatható emeletek közé. Kis story time, amikor ott átverekedtük magunkat tegnap az olasz Dolomitokon, akkor ezen az autópályán, amit itt láthatunk, ereszkedtünk le a tó északi partján, le egészen Klagenfurtba, ami pedig bizony ott a Schlangen szigeten túl, ott található. Ott van Klagenfurt. Ez volt 9 napos Giga kalandunk utolsó állomása. Köszönjük a figyelmet! Irány haza!